és nagy szeretettel üdvözlöm ma Scott S. társunkat Floridából, aki azt találta, hogy megosztja velünk kapcsolatban, vagy megosztja velünk a tizedik lépéssel kapcsolatos tapasztalatát, elejét és reményét, úgyhogy át is adom neki a szót. A warm welcome goes to our fellow Scott S. from Felvétel, who generously agreed to join us today to share his experience, strengths, and hope about step 10. So thank you, Scott, for taking this service, and take it away. Good evening, everyone. I'm Scott S. I'm a compulsive overeater, and I'm also an alcoholic. And I want to thank you all for allowing me to be of service tonight. Jó estét kívánok mindenkinek, Scott S. vagyok, kényszeres túlélő és alkoholista is, és hálás vagyok a meghívásért, hogy itt lehetnek ma veletek, hogy szolgálhatok. I sobered up in Alcoholics Anonymous in September of 2002. I've been sober from alcohol for 22 years, and I've been abstinent in OA this time since May 21st of last year, so it's been just over a year and a half. Az A-ban az anonim alkoholisták már 2002. szeptember óta vagyok józan, 22 évet jelent, és az OA-ban a legutóbbi felépülésem vagy abszinenciám az tavaly május 21-e óta tart, tehát ez egy szűk másfél éves időszak. I was introduced to Overeaters Anonymous just a few months after I was introduced into Alcoholics Anonymous, because my sponsor was also a member of Overeaters Anonymous, and he told me that no one got to my size without eating emotionally, and suggested I go. Nem sokkal, tehát néhány hónappal azután ismertem meg az OA-t, hogy megérkeztem az AA-ba, és ennek az volt az oka, hogy a szponzorom szintén érintett volt az OA-ban, tehát tagja volt az OA közösségének, és leszögezte, hogy nincs az az Isten, hogy valaki akkorára nőjön, hízzon meg, mint én, anélkül, hogy érzelmi evő vagy túlegő lenne. I did go, but I was not very interested in it. I had a lot of problems from my alcoholism, trying to keep my job and my marriage. And at the time, I could not see how food was an issue like alcohol was. So I didn't put my heart into it. Elmentem az OA-ba, de hát egyáltalán nem lepett szét a lelkesedés, mert ugye akkor az alkoholizmusból adódó problémáim foglalkoztattak. Próbáltam megtartani az állásomat, helyre tákolni a házasságomat, és akkoriban még egyáltalán nem láttam azt, hogy hogyan tudna az étel ugyanolyan típusú problémát jelenteni a számomra, vagy az életemben, mint az alkohol. Tehát elmentem, de nem lelkesen. Over the next 20 years, I came in and out of Overeaters Anonymous multiple times, and I would lose 50 to 60 pounds, and then I would gain it all back. A következő 20 évem az azzal telt, hogy kibeingáztam az OA keretein belül, tehát bementem, aztán ott hagytam, aztán megint bementem, és ebben az időszakban olyan 25-30 kilós súlyváltozásaim is volt, lefogytam, visszahíztam. The thing that never did change was the fact that every time I went back to eating again, it was the first time I would pick up a bite. My wife, I would prepare my food, and then there would come a night where I didn't prepare my food, and I said, well, let's just go out to dinner. And when I did that, I got off of my plan, and once I took that first bite of the food, I was off and running again. Egy dolog viszont állandó volt ezekben az ingázásokban, hogy minden alkalommal ugyanaz történt, amikor felvettem, vagy a számba tettem az első kényszeres vonatot.
hogy általában volt egy étkezési tervem, amit betartottam, elkészítettem mindig a következő nap étkezéseit, és amikor ezt kihagytam, tehát nem tettem meg ezt az előkészületet, akkor az a remek ötletem támadt, hogy menjünk kell enni valahova, és valahányszor erre az útra léptem, akkor mindig a számba került, vagy a számba tettem azt az első kényszeres feladatot, és utána jött az őrültek háza. Az álmok futár. In May of last year, my wife and I went on a cruise for her birthday, and I had the biggest binge I've ever had in my life. I ate everything I could get a hold of. And when we got off of the boat, I told my wife I was going to go back to Overeaters Anonymous, and she just smiled because she had heard me say that over and over and over again. Tavaly májusban a feleségem születésnapjának az alkalmából egy hajóutazásra mentünk, ahol bekövetkezett életem eddigi legnagyobb varázsrohama, amit csak értem, azt bezabáltam, és hát amikor leszálltunk a hajóról, amikor partot értünk, akkor elnéztem a feleségemre, és azt mondtam, hogy megyek vissza az óába, de hát ő csak elmosolyodott, mert hát számtalanszor hallotta már tőlem ezt a mondatot. The main difference this time was I was in so much pain, physically, mentally, and emotionally, that I really meant what I said. And I was willing to go to any length to become abstinent and sober up with the food. Ezúttal viszont az volt más, hogy olyan elmondhatatlan mértékű fájdalmat éltem át, fizikailag, érzelmileg és mentálisan is, hogy azt éreztem, hogy én ezt nem bírom tovább, úgyhogy megszületett bennem az a hajlandóság, hogy bármit megtegyek, azért, hogy kijózanodjak és megkapjam az abstinenciát. And in the AA 12 and 12, it says, someone who knew what he was talking about once remarked that pain was the touchstone of all spiritual progress. And for me, that has always been the key. I have to be in enough pain in order to want to change. Az a 12 című könyvben, 12 lépéses 12 hagyomány című könyvben valahogy így szerepel egy mondat, hogy olyas valaki fogalmazta ezt meg, aki tudja, hogy miről beszél, hogy az alapköve mindenféle spirituális fejlődésnek az a szenvedés. És hát ez rám is igaz volt, hogy ez a fájdalom vitt el oda, hogy tényleg hajlandó legyek elkezdeni változni, és mindent megtenni. I had went to meetings in my area over the past 6 years since we moved to Florida from Kentucky. That's where the accent is from, because I'm from Kentucky. A megelőző 6 évenben rendszeresen jártam helyi gyűlésekre. Akkor költöztünk el Floridába, Kentuckyból származom eredetileg, és onnan emiatt halljátok az akcentusomat is. I went on to OA.org and started looking for meetings in my area. And it had a tab for online meetings. And when I clicked that, there were meetings all over the country that were available. So I had to learn how to use Zoom because I had never done that before. But I was in enough pain to do whatever I needed to do and learn whatever I needed to learn. Ellátogattam az oa.org honlapjára, és hogy a környékemen keresek gyűléseket, és akkor feltűnt, hogy van egy olyan fülecske, ami az online gyűléseket mutatja, és hát akkor elém párult irgalmatlan sok gyűlés, de hát ahhoz, hogy ezekre részt tudjak venni, muszáj volt tanulnom, meg kellett tanulnom a Zoom használatát, amit előtte sosem tettem, de akkor már akkora volt bennem a fájdalom, hogy tényleg hajlandó voltam bármire, hogy eljussak a segítségig. And amazingly enough, if you would have asked me a year and a half ago if I was going to be abstinent and on an OA meeting in a country
On the other side of the world, I would have said you were crazy. But thankfully, we have the technology to where we can help each other no matter where we are on the planet. Tehát, hogyha másfél évvel ezelőtt azt mondta volna nekem valaki, hogy nem elég, hogy abstinens leszek, de a világ másik felén lévő országban fogok ülni egy Zoom gyűlésen, ahol bevezetőt tartok, akkor biztos, hogy azt mondom az illetőnek, hogy neki elmentek otthonról. De hát milyen csodálatos az, hogy a technológia ott tart, vagy lehetőségünk van ilyen bravúrokat. I have several men that I sponsor now. And one is in San Francisco, one is in North Carolina, and one is in New Jersey. And my sponsor was in Chicago, and now he lives down in Tampa. And I'm very close with all of these men because of the internet and Zoom, even though we're all over the country. Több férfit is szponzorálok, és hát a világszertesség az úgy is megjelenik, hogy van olyan szponzorátom, aki San Franciscóba él, egy másikuk New Jersey-ben, egy harmadik Észak-Karolinába, és a szponzorom például egy darabig Chicagóban lakott, de elköltözött, és ugye ez az egész lehetséges az interneten keresztül, hogy támogassuk egymást. There's a phone app that someone told me about called GroupMe. I don't know if you all are familiar with it, but OA has a GroupMe, and it was through that GroupMe, that message group, that I met my first sponsor up in Chicago. And that's how I got started this time. Nem tudom, hogy ismeritek-e azt a telefon alkalmazást, applikációt, amit GroupMe-nek hívnak, és az OA-nak is van egy ilyen üzenetcsoportja, vagy üzenetváltó csoportja GroupMe, és amikor én beléptem ebbe a csoportba, ott találtam meg az első szponzoromat, aki akkoriban Chicagóban élt, és így kezdtem bele a felépülésbe, illetve a programba az OA-ban. I was posting for outreach on GroupMe, and your phone number is on there, and a gentleman called me, said, "Hey, do you want to talk?" And I said, "Yeah, I would love to talk." And him and I spoke, and he ended up, that's how he became my sponsor, was by him reaching out to me because he was on the same app. Szóval az történt, hogy a GroupMe alkalmazásban kiírtam magam, hogy hívható vagyok, és akkor ott szerepelt a telefonszámom, és volt ez a fószer, aki fölhívott engem azért, hogy így beszélgessen, és akkor szóba elegyedtünk, és végül ő lett a szponzorom, de hát ő volt az, aki megkeresett engem erre a kiírásra. Így indultam el. It was also through that app, him and a few other people, that I found a dietitian here she's in Detroit, Michigan, that works with people with eating disorders, bulimic, compulsive overeater. I know there's a lot out, but that's the only that comes to mind right now. És ugyanezen az alkalmazáson keresztül találtam meg azt a dietetikust is, akinek a segítségét tudtam kérni. Ő például a Michiganbeli Detroitban él, és kifejezetten az evészavarokra specializálódott, föl se tudom sorolni, annyiféle ilyen evészavar van, a bulimia, az anorexia, mit tudom én még. I contacted her, and from a lot of the other things that my sponsor asked me to do with writing my favorite foods, I was able to get down to the main ingredients. All of my foods that I binge over all had sugar and flour in them. És akkor felvettem a kapcsolatot ezzel a dietetikussal, segítségét kértem, és egy másik fontos mozzanat az volt, hogy a szponzorom arra kért, hogy írjam össze a falást kiváltó, allergiát okozó ételeimet, és hát így sikerült beazonosítanom azokat az összetevőket, amik közösek ezekben az ételekben, nevezetesen a cukrot és a lisztet. So when I spoke to her, that was the main thing when she said, "What are you allergic to?" And I said, "Sugar and flour." And in the doctor's opinion, I don't want to get too ahead of you. Okay, so yeah, go ahead. Okay, thanks.
Szóval, hogy amikor beszéltem a dietetikussal, és föltette nekem azt a kérdést, hogy mik az allergiát kilátó ételeim, akkor én már ez alapján, a lista alapján tudtam neki válaszolni, hogy a cukor és a liszta a zűrös összetevők. És aztán a doktor az orvos véleményében, mindjárt folytatom. In the doctor's opinion, it says that we have an allergy to alcohol, and it's a natural occurring allergy for people like us. And I also have I'm sorry, go ahead. No, okay. Szóval, hogy az orvos véleményében azt szerepel, hogy allergiás reakciót adunk az alkoholra, és hát ez egy fontos megfogalmazás. Yeah, I've also got an allergy to food, and it says men and women drink essentially because they like the effect produced by alcohol. And that's the only reason I drink and the only reason that I eat compulsively is because I like the effect. That's on, I have a third edition. Yeah, I have it in the Hungarian. Okay, that was all I wanted to quote out of that. Okay. Szóval, hogy ugye itt az alkohol szerepel a szövegben, de hát ez ránk is érvényes, én az ételre vagyok allergiás, és a római 22. oldalon ez áll, a férfiak és a nők tulajdonképpen azért isznak, mert szeretik a hatást, amelyet az alkohol vált ki. És ez rám is igaz, hogy az étel ugyanilyen hatást vált ki, amit én keresek. And Dr. Silkworth is the doctor, in the doctor's opinion. His name is William D. Silkworth, and he was the administrator of Towns Hospital in New York City. Dr. Silkworth volt ez az orvos, aki ezt a véleményt, vagy ezt a részt írta, aki a New York városbeli kórháznak volt a vezető orvosa, főorvosa. Dr. Silkworth estimated in his time at Towns Hospital that he treated 50,000 men and women that had an alcohol problem. Of that, only 5% were alcoholics. A becslések szerint Silkworth nagyságrendileg 50 000 alkoholista nőt és férfit kezelt a kórházában, és ezek közül csupán 5%-nyi tartozott a valódi alkoholisták kategóriájába. And I said that wrong. It's not 5%. It's 10%, which is equal to 5,000 so 45,000 were heavy drinkers or heavy eaters or moderate eaters. Only 5,000 were what he classified real compulsive overeaters, which are people like myself who have the physical addiction. Rosszul mondtam, az 50 000-ből 5 000-nyi volt a kényszeres túlevő, a valódi kényszeres túlevő, vagy hát a szövegben a valódi alkoholista, ez 5%-ot tesz ki. Ugye a mi esetünkben, illetve a könyv beszél a nagy ivóról, meg az ivással küzdőről, de hogy a valódi alkoholista, az egy külön kategória, a mi esetünkben ez a valódi kényszeres túlevő, amilyen én is vagyok. And that part really helped me to realize, because being in Alcoholics Anonymous for so long, I knew that I was allergic to alcohol, but it took me a long time to understand that I was also allergic to sugar and flour. And what made that really simple for me to understand, being an alcoholic, is I call sugar and flour solid alcohol, because I've got liquid alcohol I'm allergic to and solid alcohol I'm allergic to. Nekem ez a gondolat nagyon sokat segített, mert hogy anonim alkoholistaként arról már volt egy ilyen megértésem, vagy belátásom, hogy allergiás vagyok az alkoholra, de elég hosszú ideig tartott felfognom azt, hogy ez az ételek vonatkozásában mit is jelent, és hogy mára ezt úgy tudom lefordítani magamnak,
hogy ott van nekem az alkohol, ami a folyékony alkohol, tehát erre allergiás vagyok, és ott van a szilárd alkohol, ami számomra az allergiás reakciót kiváltó cukor és víz. Okay. And I Googled it and switched it over to kilos to try and help. I hope I don't confuse you. But the highest weight that I know of that I ever weighed on a scale was 189 kilos. Right now, I am 131 kilos. So I guesstimate that I have another 40 to 45 kilos left to lose before I get down to a normal body weight. So basically, I will end up being quite literally half the man I used to be, because I'm going to go from 420 pounds down to 210 pounds. Igyekeztem meggooglizni a mértékegységeket, az átvágtást, remélem, hogy ezzel nem zavar meg közepekre, de hogy a legmagasabb súly, amit elértem, az a 189 kg volt. Ehhez képest most a súlyom 131 kg, ami azt jelenti, hogy kb. 40-45 kg súlyfeleslegem van még, és hát mire ezt leadom, addigra gyakorlatilag egy ilyen fél ember leszek, vagy itt árnyéka önmagamnak, mert hogy meg szó szerint lefeleződik a testsúlyom az a normális egészséges testnél. And I texted a picture if she wants to pop it up. That it's only I took that picture about 2 weeks ago of where I'm at now. És akkor Dorit megkérem, hogy mutass meg a fényképet, ezt azt hiszem, hogy 2 héttel ezelőtt készítettem arról, hogy most hol tartok ebben a folyamatban. Honnan jövök, és most hol vagyok. That's quite a difference from where I was. Ez egy szabad szemmel látható a különbség. And I've got more to go, but I'm definitely headed in the right direction finally. Még van előttem lefogyni való, de tudom, hogy jó irányba haladok. I started working the steps with my sponsor, and he introduced me to a lot of other men in the program. You ladies outnumber us quite a few to one. So it was great that I was able to meet other men that are doing the same thing as I was. And we actually have a step group now that we have been doing for well over a year. There's 7 of us that stick together really tightly. Bocsánat, Petra. And that's your half time, Scott. So 10 more minutes of your time. Okay, thank you. Szóval a szponzorom összehozott, megismertetett más férfitársakkal, ami hát azért is volt nagyon fontos, mert hát a hölgyek a programban elsőprő többségben vannak hozzánk képest, és hogy ilyen értelemben az, hogy férfiakkal tudtam megosztani az utamnak a kérdéseit, az egy értékes dolog volt számomra, és létre is hoztunk egy olyan lépéscsoportot, ami körülbelül 1 éve működik, 7-en vagyunk benne, és ez egy nagyon szoros kötelék közöttünk. All right. That's enough about my favorite person, me. Now let me share about why I'm supposed to be here, step 10. De akkor most nem mondok többet a kedvenc figurámról, aki én magam vagyok, hanem rátérek a mai gyűlés témájára, amiért meg is hívtatok, ez pedig a 10. lépés. Everything I'm going to talk about is going to be on 84 right now. Az angol szövegben a 84., a magyar szövegben pedig a 81. oldalon következőkről fogok beszélni. Step 10 is only one paragraph here. And inside of this paragraph, the sentences will go through steps 4 through 12. So I can read them out to you one at a time with what step number, if anybody wants to make notes. Szóval, hogy egyetlen egy bekezdés szerepel a 10. lépésről ezen az oldalon, és ebben a bekezdésben gyakorlatilag a 4-től a 9. lépések is szerepelnek, és akkor ezt egyesével fel fogom olvasni, Petra jegyzőket készíthessék. All right, where it says continue to watch for selfishness, dishonesty, resentment, and fear, that's step 4.
Ugye, amikor továbbra is kerestük a neheztelést, a félelmet és az ellenállást magunkban minden áldott nap, akkor a 4. lépésről beszélünk. Okay, the next sentence, when these crop up, we ask God at once to remove them. That's steps number 6 and number 7. Elnézést kérek, a 80. oldalon kezdődik a 10. lépés, nem a 81-en. És akkor a következő, hogy amikor megtaláltuk ezeket, akkor azonnal átadtuk őket. Can you please repeat me, Scott? I lost the thread. Step 5, when we discuss them with someone immediately is step 5. És azonnal haladéktalanul megosztottuk ezt valakivel, így jön az 5. lépés. Oh, and I'm sorry, the one above that, when these crop up, we ask God to remove them at once. That was steps 6 and 7. I'm sorry, I'm losing my own track. És akkor azt kifelejtettem, hogy a 6., 7. lépés pedig ott szerepel, hogy amikor ezek felbukkantak, akkor haladéktalanul Isten elé vittük őket, és kértük, hogy vegye el tőlünk. Ha felbukkannak, rögtön kérjük Istent, hogy távolítsa el tőlünk őket. And the second half of that sentence, and we make amends quickly if we have harmed anyone, that's steps 8 and 9. És aztán azonnal jóvátételt, és a kárára voltunk valakinek, gyorsan jóvátételt nyújtunk, és itt jön a 8. és 9. lépés. The last sentence in the paragraph, then we resolutely turn our thoughts to someone we can help. Love and tolerance of others is our code. That's step 12. És a következő mondat, az pedig a 12. lépésről szól. Ezután határozottan foglalkozni kezdtünk valakivel, akinek segíteni tudunk, törvényünk a mások iránti szeretet és tolerancia. In the next paragraph, in the 10th step promises, it says, and we have ceased fighting anyone or anything, even alcohol. And this is the key. For by this time, sanity will have returned. És aztán jön a következő... Go ahead, I'm sorry. Jön a következő bekezdés az ígéretekkel, a 10. lépés ígéreteivel. Többé már nem kell küzdenünk senki és semmi, még az alkohol ellen sem, és itt jön a kulcs, ekkora ugyanis már visszatért elmégétsége. Sanity will have returned means that up until this point in the steps, I have been insane. Tehát az, hogy ekkora már visszatért elménképsége, az arra is utal, hogy eddig, vagy ezelőtt, nem volt épp az elmém, nem voltam épp elmélyű. And on the bottom of page 62 in my book, let's make sure it's the same in your book. Yes, it is. It's the same in your book. The bottom paragraph is what I want to talk about. It says, this is the how, well, we won't have to read it all. If you can translate, God was going to be our director. He is the principal. We're his agents. He is the father. We're his children. That's the main part I want to talk about. Just a moment. Do you see, it says God was going to be our director. He is the principal. We're his agents. He is the father and we are his children. Köszönöm szépen. We had different page numbers, that's why I struggling a bit. És aztán az 59. lapalján, köszönöm Zsuzsi, az szerepel, hogy életünk színdarabjában ezentúl Isten lesz a rendező. Ő a főnök, és mi az alkalmazottai vagyunk. Ő az apa, és mi a gyermekei vagyunk. I'm sorry, I grabbed my 3rd edition big book, but it didn't click that yours is a 3rd edition that is translated. I'm so sorry. Oh, it's so sorry. The insanity for me all my life is not knowing where I fit in God's world, where I belong on the food chain. That's the insanity that I was restored from in step 10.
Az én életemben az, hogy nem voltam éppen, az úgy jelentkezett, hogy nem tudtam magam elhelyezni, hova elhelyezni Isten világában. Nem tudtam, hogy a táplálékláncnak melyik pontján élek, vagy hova tartozom. Ez volt az az állapot, ami a felépülésem előtt jellemzett. So it says God is the director. And on the previous page, it says the alcoholic is like the actor trying to run the show. So I'm the actor, God is the director. God is always number one. I fall below that. Director, actor, father, son, principal, and agent. Sanity is me knowing where I fit in this world and where I truly belong on the food chain, with God being at top and me always being below, to follow his instructions. Szóval itt ezen az oldalon már az áll, hogy Isten lesz a rendező, és az előző oldalon pedig az szerepel, hogy az alkoholista az úgy viselkedik, mint az a színész, aki önmaga akarja egyedül irányítani az egész előadást, és megrendezni mindent. Tehát amikor arról beszélek, hogy nem tudtam hova elhelyezni magam ebben a táplálékláncban, ebben az isteni rendszerben, az azt jelentette, hogy nem találtam a helyem, de itt le van írva az, hogy Isten a főnök, én vagyok a beosztottja, Isten a rendező, én vagyok a színész. Mindig ő az, aki az első számú, és én csak követhetem önt. Mindig ő az, aki fölül van, én pedig az alattvalója vagyok. And as long as I act accordingly throughout my day, where I know that no matter what happens, it's God's show, I won't have any problems. It's when I begin to try and change things and run things that I get resentful or fearful. És hát ez a mindennapjaimra legképezve azt jelenti, hogy amíg a napon folyamán én a helyemen maradok, és követtem az ő iránymutatásait, mármint a felső beremét, addig minden oké. De hogyha én átveszem az irányítást, vagy legalábbis próbálkozom ezzel, és én akarom elrendezni, meg megmondani a dolgokat, akkor fölborul ez a rendszer, akkor nem vagyok a helyemen. My goal is to not be what I like to call a 10th step champion. My goal is to grow in steps 11 and 12 to where I don't get resentful in the first place. És hogyha átveszem az irányítást, akkor válok félelemtelivé, vagy akkor születik meg bennem a neheztelés. És hát én úgy tudom ezt megfogalmazni, hogy nem az a célom, hogy gyémánt pedáldíjat nyerjek a 10. lépésezésben, tehát én legyek a legnagyobb király ebben, hanem hogy éljek a 11. és 12. lépésben, ami azt jelenti, hogy követem az iránymutatást. 5 minutes, Scott. Okay, thank you. I have so many great examples, but I don't know if they would translate or not. You just go ahead and I will try. Are you guys familiar with Popeye the Sailor Man? Yes. Okay. Yes. This is a perfect example of step 10 with Popeye the Sailor Man. Popeye is wandering along to see Olive. Everything is great in the world. And then Bluto shows up. And Bluto is life. Szóval egy csomó jó példa jut eszembe, de nem tudom, hogy igazán jól le lehet fordítani. Erre Petra mondta, hogy próbáljuk meg. Ismeritek-e a Popeye-t? Hát hogy ismerjük Popeye-t, a tengerészt, és akkor ez a 10. lépéses példa, hogy ott van Popeye, aki megy, evezget a vizeken, és hát keresi a csaját, Oliviát, de egyszer csak fölbukkan Pluto, aki az élet maga. And Bluto starts hitting Popeye in his head. And that's life. There are problems that come up and they hit us. Life is never soft and okay. And it goes so long, it's an emotional buildup. And that's what it says here in the 11th step.
We are headed for trouble if we do, for alcohol is a subtle foe. And that subtle foe is that buildup of our emotions. Szóval az történik, hogy jön ez az alakító, aki az életet szimbolizálja, és hát elkezdi kupán verni, ütni, Popeye fejét, aki hát így próbálja állni ezeket az ütéseket, és hát az életünk az pont ilyen, hogy nem egy kívánságműsor, hanem jönnek a bal meg jobb benélesek, és hogy ez egy ilyen az érzelmek eszkalálódásához, fokozódásához vezet. És hát pont ezt mondja a 11. lépés is a nagykönyvben, hogyha nem foglalkozunk ezekkel a dolgokkal, akkor fölhalmozódnak ezek a negatív érzések, mert hogy az alkoholizmus vagy a betegség, ez egy ilyen alattomosan támadó bestia. So Popeye continues to get more and more emotional. The emotions build up. And then he does what he does. He literally says, I've had all I can stand and I can't stand no more. And he goes to his solution for his emotions. That's his spinach. That's my food. That's someone else's alcohol, whatever the situation is. But once he reaches to where he is so emotional, he no longer has a choice on whether or not he's going to drink. He can't not drink or not eat. He has to go to his finish. És akkor mi történik? Popeye állja az ütéseket, állja, tűri, próbálja kibírni, de egyszer csak elgurul, gyógyszere, elszakad a cérna, és akkor mi jön? Hát jön az ő tuti megoldása, az ő menedéke, ami a spenót. De nekem az alkohol, neked a kaja, vagy bármilyen más szer, amit használunk, amikor annyira földgyülemlenek az elviselhetetlen érzéseink, vagy tényleg elviselhetetlenné válnak, és ebben az állapotban már hirtelen vagyok nem inni, vagy nem menni, tehát nem tudom nem használni a szeremet. So once he has his spinach, that's his solution. And he's able to deal with Bluto. He's able to deal with his life. And I did the same thing with the food and the alcohol. Alcohol and food are never and have never been my problem. They have always been my solution. That's why I turn to them. És akkor eljön ez a tarthatatlan pont, amikor már nem bírja tovább, és akkor ugye jön a spenót, nekem ez az alkohol, vagy az étel, és akkor az élet nehézségeivel, vagy ezekkel a happy-kkel, meg kupákkal úgy tudok elboldogulni, vagy megbirkózni, hogy a szeremet használom. Ez a megoldás, tehát az étel, vagy az alkohol, az mindig a megoldás, sosem a probléma. And for a short time, with his spinach, he can overcome Bluto, and he knocks Bluto away. But Bluto always comes back. Life always comes back. So I have to find a solution that I can have with impunity. And impunity means without consequence. And that's what step 10 does for me. Rövid távon ez működik is, mert lekapja Blutót, aki arrébb repül, de hogy aztán visszavászkodik, és kezdi ezt az ütlegetést, meg ezt a begzálást előről, és hát az élet az pont ilyen, hogy haigálja elénk a nehézségeket. Éppen ezért elengedhetetlen az, hogy valamilyen megoldást találjak, és egy olyan megoldás legyen ez a megoldás, ami büntetés vagy negatív következmények nélkül való, és ez gyakorlatilag a 10. lépés gyakorlása. Things are going to happen. Life is never going to go my way all the time. So I use the 10th step to let that emotion out before it builds up so much that I have to eat. My sponsor said it's easier to deal with an avalanche when it's a snowflake. I'm sorry, it's easier to deal with the resentment when it's a snowflake before it turns into an avalanche. A 10. lépés az pont ebben segít nekem, hogy azokat a nap mint nap kipermelődő feszültségeket segít, mint a kuktából így kiadnom,
amik az élet életszerűségéből adódnak. Az életben a dolgok nem mindig az én akaratomnak engedelmeskednek, innen jönnek a feszültségeim. Azt gondolom, ezt úgy szoktam megfogalmazni, a 10. lépés kapcsán, hogy ez hogyan segít, hogy a neheztelésre sokkal könnyebb boldogulnom, amíg még egy kis hógolyó, és nem várom meg, hogy egy lavina elrádabadjon. And for me, even before I became abstinent, even before I stopped drinking, the big things that happen in life, I could go to God easily. It's the little things. My dog pooped in the living room. You can use any of those any type of example like that you like. It's always the little things, and just like Popeye, they would continue to build up. And if I didn't do anything with them, they just overcame me, and I had to go to the only solution that I knew at that time. So step 10 prevents that. I'm sorry. Szóval az abstinencia előtt, akár az alkoholról, akár az erről beszélek, az én tapasztalatom, vagy működésem az olyan volt, hogy a nagy dolgokkal könnyen járultam Isten szíve elé. Az apróságok, a mindennapi piszlicsári dolgok voltak azok, amik aztán így felhalmozódtak. Például, amikor a kutyám a nappalém közepére trottyamtott egyet, bármilyen példát felidézhettek ezekre az apróságokra, amik így gyűlnek, és aztán olyan mértékig felhalmozódnak, hogy gyakorlatilag ledöntenek a lábamról, és nem marad más megoldásom, mint a szelemhez, a kajához, vagy ez a nyúlni. És ebben segít a 10. lépés, hogy ez a felhalmozódás, vagy jófeszülésnek következzen be. I think that's all I want to share. I don't want to take up all your all's time, and I hope I have not been pain in the butt. Azt hiszem, hogy ez az, amit must have thought it was all okay. Szóval, hogy ezt szerettem volna megosztani, és hát nem akarom az összes időt elvenni, és őszintén remélem, hogy nem volt egy kényszenvedés a fordítás szempontjából, mert erre azt mondom, hogy egyáltalán nem sem. Thank you.